Na, szevasztok srácok és lányok! Itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban, ahogyan láthattátok már, Poppy Playtime Chapter 1-ezni fogunk, csak ez, mivel már sajnos, vagy nem sajnos, én mielőtt elkezdtem volna a videózást, már már azelőtt nagyon ráfügtem erre a játékra, ezért már igazából kívülről fújom mind a 4 chaptert, ezért arra gondoltam, hogy most ez egy sajátos, sajátos szabályokkal fogunk speedrunolni. Na most felteszem a szabályokat, és mondom, amint ide hoztam a tabomat, itt is van, hogy mérjem rajta az időt. Nyugodtan majd ti is mérhetitek, ezért nem fogom vágni, csak is itt fogok vágni, hogyha lesz valami unalmas még itt. Szóval akkor mondom a szabályokat. Az elején levő bemutatót, ameddig nem skippelem végig, addig nem indítom. És ameddig el nem indítom a stoppert, addig nyilvánvalóan nem fogom, irányítani. És ja, azt hiszem ennyi a szabály, még annyi, hogy akkor fejeztük be magát a játékot, amikor kimondja Poppy, hogy you open my case. Óra. Most nincsen idő a hibázásra. Nem 44 perc, stopper órát akarom. Szóval, play, new game, látjátok, először játszok itt. X-el lehet skippelni, hogy voltam. Ja. Jó. 3, 2, 1, és kezdem. Mivel bírok futni? Már régen játszottam, gyerünk. Oda kell. Bocsánat, csak hívtak. Go. Gyerünk. Már lassan egy perce nyomom. Szia! És várni kell. Oh, thank you! Azaz csak be az áramot. Meg nagyon sötét a játék. Ennél már csak a lelkem sötétebb. Most ide kell menni. Már egy perce játszok. Amúgy ebben a játékban nekem a rekordom az nekem 8 perc. Nyilván be is laggolok mi. Fuss már! Ez ahogy már vagy lassan 2 hónapja, hogy játszottam. Van most minket a kazetták annyira nem érdekelnek. Nem baj. Nem. Hey you! No! Szedd már össze, nem hiszlek el. Itt is szokott lenni, nem? Itt még nem is volt. Nekem soha. De ne, most ne. Nyilván pont akkor várat nagyon a játék, amikor pont speedrunolok. Mondjuk a sötétség az nem segít. Gyerünk, hol van, jó, megvan. De már 2 percnél tartunk.
Fuss, fuss, fuss. Gyerünk. Ide fogja dobni. Az ott... De hát már 3 perc, nem hiszem el. Gyerünk, ezt még soha nem csináltam így. Jó, gyerünk, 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 gyerünk! Jó, most egy kicsit nincsen mit tegyünk, hiába nyomom a W-t, sprinttel ugyanolyan gyorsan megyünk. Na szóval. Jó van, értem. Az 5 perc alatt lehetetlen kivinni. Szerintem. Már 4-15 perc. Vagy 4 perc, 10 pár másodperc, most már 20. Ja, várjál. Kicsit magyaráztam. Na, menjél már, nem hiszlek el. Igaz, nem segít. Én ezt a módját ismerem. Az, hogy ennél lassabb megoldás, az kevésbé van. Meg jó, hogy nincsen a játékban Fold Image. Jó. És most nem bírunk mit csinálni. Most várni kell. Senki nem mehet el egy játék nélkül. Jó van, tudom. Meg bocsánat, hogy ezt a videót most így bírom megoldani, csak még gépen nem nagyon tudom, hogy hogyan videózzam le csak is a képernyőt. Jó. Felvillant, éppen ott lehet. Jé, hát én erre nem is emlékeztem. Mondjuk főleg azért, mert ilyenkor általában csak ültem, és így néztem így a falat. Mert ez mennyire menő már, na tessék, ott vannak. Ez az, ami miatt egy egész percet elvesztünk amúgy. Meg a középső az miért figyel folyton? Ne figyeljél meg, kinyomom a szemeidet! Ne figyelj! Mondom, mert ne figyelj! Ó, azt már szkennelik, Dick. Ne figyelj! Most nincsen idő kísérletezgetni, de most én azt csinálom. Már 6 percnél vagyunk? Mennyi? Már nem hiszlek el, már 7. Jó van, oké. Oh. Nyilván. Go. Ezt vesztettem. Ezt már itt még 1 perc alatt nem fogom kivinni. Ó, szia rózsaszín patyolat! Jobbra, balra, le, itt nem kell fosni. Menjél. Jó, le. Baszta. Ez idáig a legjobb időm is lehet akár. Fussál már, nem hiszlek el. Jó, csak menj előre. Stop. Most nem érdekel, jó, most ő is lassabb, mert ez itt.
Haha, béna vagy! Ezt itt nincsen izé. Aha, fasza. Videózok. Az a baj. Nem. Mert a rekordom az 8 perc, na, nyilvánvalóan rossz irányba megyek, amúgy meg 8 perc 10 pár nem, az 30 másodperc volt. Hát, az már nem lesz meg. Hát, ja. De amúgy meg majdnem. Ma 30 párnál vagyunk. 8 perc. 40. Aha. Ez ilyen 9 perces. Haló, leállítás. Jó. Na, azt mondja, hogy ez itt az idő, elvileg, ez az idő, amit nyomtam. De ti is nyugodtan lemérhetitek, hogyha nem hisztek nekem. Na mindegy, ez a videó ennyi lett volna, és akkor szavaztak, srácok és lányok, én Berci voltam. Ez a videó ennyi lett volna, már másodjára mondom. És akkor, halihó. Il vos